Több napon át szedték a zöldborsót a Start program dolgozói a határban június 17-től. A rekkenő kánikula ellenére jókedvűen és vidáman szedték a növényről a borsóval telt csöveket, majd vödrökben és ládákban gyűjtötték össze. A növények bőséges terméssel hálálták meg a gondoskodást, hiszen 3 nap alatt közel 10 mázsányi zöldborsót tudtak leszedni a munkások. Vasárnap elkezdődött a zöldborsónak a betakarítása, akkor körülbelül 4,5 mázsát sikerült betakarítani. A tegnapi napon 2 mázsát meghaladó mennyiséget, és a mai napon is hát lehet, hogy 3 mázsát is elérünk a betakarítással. Tegnapi napon elkezdték már fosztani is a borsót, tehát így ugye a betakarítás kicsit lassabb, de a közintézmények konyháinak fosztott állapotban kell a borsót biztosítanunk a szerdai napig. A mezőgazdasági mintaprojekt egy része az önkormányzat által felajánlott 1 hektáros földterületen zajlik. Itt 1000 négyzetméterenként különböző zöldség-növényeket termesztenek a közmunkások. Munkájukat a városvezetők és a programvezetők is figyelemmel kísérik, gyakran kilátogatnak a területre. Most már igen, valóban kézzelfogható eredményekről is be tudunk számolni a mintaprojekttel kapcsolatban, hiszen most már érik a borsó, betakarítják az asszonyok, akik itt dolgoznak a földeken, innen mennek és kifosztják ezeket a borsószemeket, és már az elmúlt napokban tudtunk árusítani belőle, illetve már az óvodába is egy nagyobb mennyiséget be tudtunk szállítani. A következő napokban az iskolába és a kollégiumba is fogunk szállítani, és főzni fognak a gyerekeknek ezekből a termékekből. A zöldborsó elsősorban a 3 közkonyhára, akik részt vesznek a nyári étkeztetésben, kerül továbbításra, tehát a kollégium konyhájára, az óvoda és az iskolai intézmények konyhájára kerülnek. Ez összesen 150 kg fosztott borsó. Ezen felül igényelhettek a közintézmények dolgozói is kedvezményes áron ezekből a terményekből, amiket itt termesztünk. Ezeknek az értékesítése is folyamatosan zajlik. Ezen felül pedig helyi vállalkozó is felvásárolhatja ezeket a terményeket. Erre is már 2-szer sor került, valamint meg is tekintették itt a területet, és nagyon tetszett nekik, további igényüket is jelezték. Az extrém időjárási körülmények miatt a borsószedők vállalták, hogy már 5 órakor elkezdik a munkát hajnalban. Amikor már nagyon tűz a nap, a közkév telephelyen lévő csarnokban fosztják ki a borsót, és az igényeknek megfelelően osztják szét. Munkájukra méltán lehetnek büszkék, hiszen a városban működő közkonyhákat látják el a zöldséggel. Hát már szedtünk, vasárnap is kint voltunk, szedtük fél egyig. Vasárnap, tegnap meg bent voltunk fosztani, a másik csapat meg kint volt megszedni. Úgyhogy most meg reggel 5-kor mindenki kijött szedni, utána meg megyünk befele, és ami oda be van, azt meg fosszuk kifele. Valamikor kicsit nehezen bírjuk ebben a nagy hőségben, de hát muszáj csinálni. Meleg van nagyon, mindenkinek kezelába ki van itt ebben a nagy hőségben, a hajbaokolásra, de csináljuk. Ez a zöldborsó iskolákba kerül, konyhára, meg óvodákba, meg intézmények, több intézményekhez kerülnek. Ez nagyon jó, hogy a gyerekekhez kerül be konyhára, legalább a gyerekek esznek belőle, úgyhogy ez fontos, hogy a gyerekek lakjanak jól. Úgyhogy ez nekünk nagyon fontos, hogy a gyerekek legalább ők lakjanak jól. Fizikailag nehéz, mert 36 fok meleg van eleve, meg az, hogy fejjel vagy lefelé egész nap. De hát most aki dolgozik, ki kell, hogy bírja. Azt érezzük, hogy fontos is, meg örülünk is neki, hogy ezt mit csináltuk. Ez egy jó érzés, hogy látszik az eredmény, hogy mit dolgoztunk. Mindenki nagyon örül, hát úgy örültünk az első uborkálnak, mint nem tudom minek. Hogy azt mi ültettük, az van egy szemmagból, hogy most már meg azt is lehet szedni már jövő héten, vagy a hétvégén. De lesz itt ugyanúgy minden. A borsó szép, a hagyma szép, minden szép, krumpli, minden. Folyamatosan telnek meg borsóval a ládák, és ez még néhány napig így folytatódik. Az utolsó napon a szárát is felszedik, majd visszaforgatják a talajba. A zöldborsó szára ugyanis olyan hasznos anyagokat tartalmaz, amelyek a növények növekedését és levélképződését segítik elő. A borsó szedéssel egy időben az uborka szedés is zajlik. Közel 10 kg berakó uborkát sikerült az első nap leszedni, majd utána következik többek között a zöldbab, a paprika és a paradicsom.
Paprika, paradicsom és uborka palántákat ültettünk még ki, amiket a fóliasátorban neveltünk. Mivel annyira kedvezően növekedtek a palánták, most már ki tudtuk ültetni mindegyiket. Itt látható, hogy uborka is van végig egy sorba, hátulra ültettük a paradicsomot és a paprikát. Természetesen majd, hogyha esetleg a hely úgy adja, akkor ezeket még át lehet ültetgetni. Uborkából sikerült már a tegnapi napon majdnem 10 kilót betakarítanunk és értékesítésre is bocsátottuk, és így a következő kultúra az uborka lesz, amelyet a zöldborsó mellett folyamatosan betakarítunk, utána várható a zöldbab, majd a paprika, paradicsom is, ősszel pedig majd jönnek a gyökérzöldségek, illetve még a krumpli és a vöröshagyma is. Az eddig betakarított uborkát egy vállalkozó vásárolta meg, aki a piacon értékesíti tovább. Ezen felül a projekt munkatársai egy kabai hűtőüzemmel is felvették a kapcsolatot, ahol a felesleges mennyiségű uborkát majd a későbbiekben átveszik. Borsóból is komoly mennyiség termelt, a leszedését még meg tudják oldani, de a fosztáshoz plusz önkénteseket kértek a városvezetéstől. Éppen most mondják itt a brigádvezetők, hogy tehát olyan nagy mennyiségű borsóra számítanak a következő napokban, hogy ezt folyamatosan szedni kell és fosztani kell. Arra kértek bennünket, hogy próbáljunk már meg valamilyen intézkedéseket tenni annak érdekében, hogy vagy 10 ember kellene a borsót kifosztani, és most, ha visszamegyünk a hivatalba, ezt fogjuk intézni, hogy kik lehetnek azok az emberek, akik be tudnak segíteni itt néhány napig a borsófosztásban. Meg fogjuk oldani. Aki kilátogat ide a földekre és szétnézi és megnézi, hogy ezek az asszonyok, hogy hogyan dolgoznak, milyen lelkiismeretesen, ez mindent elmond. Én is most, ahogy kijöttem, tehát tényleg bent voltak a sorok között, szedték a borsót, illetve az uborkát is leszedték már az elmúlt napokban, tehát ez egy elég nehéz fizikai munka. Tehát azért itt a 35-40 fokban kint lenni a mezőn, tehát elég kemény munka, de én azt gondolom, hogy ezek a hölgyek, ezek nagyon lelkiismeretesek. Most gondoskodtunk már hideg ásványvízről is, hogy legyen nekik, hiszen nagyon fontos, hogy tudjanak folyadékot fogyasztani. A mintaprojekt vezetői és a városvezetők is elégedetten szemlélték a megfelelően gondozott zöldségnövényeket. Ezután pedig a nyár folyamán a többi növény betakarítása folyik majd, és ezek is szintén a város intézményeibe kerülnek. Az áruházak polcain lévő zöldségek gyakran nagyon távolról érkeznek, sokat veszítenek frissességükből, amíg a tányérunkra kerülnek. Saját terményeinket viszont még zamatosan tudjuk feldolgozni, és vitamindús ételeket készíthetünk belőlük.